Napjaink embere hajlamos a tetoválásokat gonosz és deviáns magatartáshoz kötni, vagy múlandó fiatalkori hóbornak tekinteni. De míg a tetoválási stílusok örökké változnak, a bőrdíszítés olyan ősi, mint az emberi civilizáció maga. A történelem során kultúrától függően különböző jelentéstartalmat hordozott, de az egész világon gyakorolták. Kapcsolódott vallási rituálékhoz, beavatási szertartásokhoz, kifejezett rangot és hovatartozást. Az évezredek múlásával vált újra és újra tiltottá, vagy épp szabállyá. Használták megbélyegzésre és az önkifejezés művészeteként. Hogy színez a tű, úgy telik a vászon, kopik a türelem, hagyom, hogy fájjon. Szabad az akarat, szabad a felület, szavak és jelektől nő az ingerület. Hiába szürke a valóságom, a színes a bőr, színes az álom. A testem a vászlam, hogy önmagam legyek, hagyom, hogy fájjon. Valahogy így alakulhatott ki a tetoválás. Álltunk a természetbe, szétnéztünk, minden gyönyörű színes volt körülöttünk, mi meg ott voltunk, mint csupasz majmok. Tehát kezdődött a testfestéssel. Aztán ahogy rájöttünk arra, hogy hoppá, ha vágom és belekeverem, akkor ez örökre ott marad, valahogy így alakulhatott ki a tetoválás. Az egyik legősibb művészeti ágként hosszú utat járt be, mire elnyerte mai formáját. A brit James Cook 1769-ben kötött ki Tahiti szigetén, és meglepve tapasztalta az ott élő polinéz lakosság különös megjelenését. A szigetlakók a tatau kifejezést használták a bőrdíszítésre, ebből ered az angol tattoo elnevezés. Azonban a modernkori régészet azóta bebizonyította, hogy az eljárás valójában egyidős az emberiséggel. Az ember, ahogy változik, úgy fejlődni szeretne, át szeretne változni. A tetoválás az egy nagyon jó módszer erre a változásra. Szebbé teszed magad, kiteljesedsz benne. Fennmaradt bizonyíték az fajta bőrdíszítésre Ötzi a jégember, mely a világ legrégebbi, kb. 5300 éves, teljes épségben megmaradt emberi holtteste. Eddig összesen 61 tetoválást fedeztek fel rajta. Míg a testfestés sok ezer éves kultúrája feledésbe merült, napjaink tetováltjai a társadalom megítélésével küzdenek. Hazánkban az ellentét gyökere a közelmúltban keresendő. Én 1943-ban születtem. Az én tetoválásom az 57-ben kezdődött. Az első kislánynak rajzoltam egy szívet nyíllal, és azt én szépen kivartam. Ugye a tetoválás akkor azt mondták, hogy ez börtöndivat. Ugye, aki börtönbe került, azok tetováltattak. Hajlamosak voltak azt hinni, hogy ha engem megláttak a kis tetoválásommal, akkor hogy csak börtönbe tetováltattam. 3 varrótút összekötöztem cérnával, kirajzoltam tustintával, és azzal szépen elkezdtem. A minták minőségi kidolgozása ekkor még technológiai akadályokba ütközött, de ahogy elterjedtek az első tetoválógépek, új nemzedék lépett színre, és kialakult a tetoválás ma ismert, szalonokban működő formája. Sárközi Zsolt vagyok, 27 éve foglalkozom tetoválással. Közvetlenül a rendszerváltás után kezdtem el ezzel foglalkozni, 90-ben. Hát a rendszerváltás az egy nagyon érdekes időszak volt. Érezhető volt, hogy az emberek kinyílnak, szabadabban kezdenek el gondolkodni. Ekkor nyílt az első tetováló stúdió Budapesten, Omen néven, és rá 2 év múlva egy barátom nyitott egy tetováló stúdiót. Ő kért meg, hogy legalább nyári szünetbe menjek már és tetováljak. 2 hónapot voltam alkalmazott, és elegendő idő volt arra, hogy lássam, hogy én teljesen mást szeretnék kihozni ebből a tetoválásból. Rettenetes festékeket és felszereléseket használtunk, a tű az nem egyenletesen pontosan jött ki, hanem ugrált, tehát ha beletetted a bőrbe, akkor azt a vonalat, azt az ívet egybe meg kellett húzni, mert még egyszer azt a tűt nem tudtad ugyanoda letenni. Úgyhogy elkezdtem felépíteni a Dark Art stúdiót. Ez 92 nyarán volt. Kimentem Hollandiába, bevásároltam professzionális felszerelést, rendes tetováló festéket, és akkor csináltam életem első tetoválását rendes felszereléssel. Amennyire misztikus volt az, hogy valaki tetováló, annyira lenézett is volt. Ebben a 1,5 évben úgy teltek a napjaink, hogy mondjuk hetente 2-szer biztos, hogy kijött a rendőrség, egyenruhás rendőrség, bezáratták a stúdiót, megbüntettek minket, igen, mi
bezártuk, ahogy elmentek, kinyitottuk a stúdiót és csináltuk tovább. 1 év elegendő volt arra, hogy technikailag nagyon megerősödjünk. De abban az időben a kérések skorpiók voltak, vikingek voltak, skorpió. Este 7-kor bezártuk a boltot, és éjjel 2-ig barátokra dolgoztunk, haverokra. De azt, amit mi szerettünk volna csinálni. Tehát mi kiléptünk abból, hogy viking fej, és egy vikinget szeretnék magamra. Elmagyaráztuk, hogy legyen valami történése, harcoljon valamivel, álljon a hajó elején. Realista fantasy, tehát csak így tudom mondani. Az, amikor ránézel egy képre, és azonnal tudod, hogy mi lesz a következő pillanatban, és hogy esetleg mi történt előtte. Tehát egy képben kell egy történet részesévé tenni a nézőt. Már akkor elkezdtünk fotózni, már akkor elkezdtünk kollázsokat, montázsokat készíteni, de hát akkor még nem volt számítógép. Ami először nehéz dolog volt a műfajban, itt Magyarországon belül, hogy mindenhez értenünk kell, az később a magyar tetoválónak az ereje lett. Ha kiment a külföldre a magyar tetováló, akkor azt mondták, hogy úristen, jött egy igazi művész. Máig kimegyünk Lengyelországba, akkor jönnek az öreg tetoválók, és mondják, hogy már akkor kezdték el figyelni, hogy mi mit csinálunk, és az nagyon irányadó volt számukra is. A magyar tetoválás szerintem olyan 10-12 évvel ezelőtt élte az igazi aranykorát. Ahogy fejlődött a tetoválókban a művészi látásmód, úgy a tetoválás is változott. Természetesen az eszközök egyre jobbak lettek, már nem kellett tűket nekünk forrasztani, gyári tűket vásároltunk, a gépek egyre jobbak lettek, a tetoválók is erősödtek. Elkezdtek olyan emberek tetoválni, akik előzőleg bármilyen más művészeti ággal foglalkoztak. Ők erősítik a látásmódjukkal máig ezt az egész műfajt. Nekem most a kedvenc tetoválom az a Kisborbás. Azért, amit csinál, azért, amilyen ember, amilyen alázattal van a művészet meg a tetoválás irányába. És hát egyszer egy kiállításon voltam, Borbás Robi kiállításon, ott találkoztam vele először, élőben festett is a kiállításon, és néztem a dolgait, és azonnal láttam, hogy ez bőrön jelenne meg, akkor zseniálisan működne. Tehát azt, amit ez a kisgyerek tud, csak át kéne interpretálni bőrre, és zseni lenne. És hát oda mentem hozzá, mondtam, hogy bármikor úgy gondolja, hogy ő kipróbálná a tetoválást, akkor jöjjön. És rá azt hiszem, egy fél év múlva be is jött a stúdióba. Én zenekaroknak, meg különböző brandeknek dolgoztam, póló mintákat, albumborítókat, artworköket készítettem, és akkor szépen lassan kialakult egyébként elég sok barátság, mondjuk a Darkest Hour-ékkal, vagy az Aborted Dead, annól még az All Shelter is nagyon ment. A Die Art is Murdernek például akkor nem volt még kiadója, se a Betraying the Martyrsnak, de saját zsebből, menedzsment nélkül fizettek ki mindent. Mindig érdekelt a tetoválás, de sose jutottam el odáig, hogy akkor én ezt elkezdjem. Mindig úgy gondoltam, hogy ez borzalmasan nagy felelősség. Valakire maradandót alkot, azért nincs már Ctrl-Z, vagy egy radír a kezedben, amiből azt jóvá teheted, hogyha elrontod. Én vidéki gyerek vagyok, ráadásul Borsod-Szentgyörgy, ami egy nagyon-nagyon pici falucska Óz mellett. És még az is hozzátett, hogy én egy egyházi gimnáziumba jártam 8 évig. Anyumék úgy gondolták, hogy nem feltétlenül fér össze a tetkó és a római katolikus keresztény értékrendek. Majd elmondtam neki, hogy abba hagyom a zenélést, és elkezdek tetoválni. 2012 nyara, késő nyara volt, amikor először tetováltam. Fél év elegendő volt ahhoz, hogy Kisborbásból zseniális tetoválódnia. Évekig ment ez a húzavona, ugye, hogy az, amit te csinálsz, az nem működik tetoválásként, nem lehet az illusztrációt átpakolni a bőrre, amiben abszolút igazuk volt, ugyanis meg kellett tanulni tetkós fejjel gondolkodni, és úgy felhasználni az illusztrációkat. Nyilván büszke vagyok az összes díjra, legyen szó Budapestiről, Krakóiról, vagy bármelyik tetováló conventionről, de volt ez a London Convention-ös Best of Show díj, amit ketten készítettük a Viktor Portugállal, aki nagyon nagy hatással volt az én munkásságomra, mint tetováló. Fura, hogy ez így megtörtént, és itt van kint a falon. Az Úr Jézus. Rangos rendezvényekkel kis hazánk is büszkélkedhet. A tetoválók éjszakáját, aki hallja külföldön, az nagyon érdekesnek tartja, mert valójában ez egy egyedülálló formátum.
Ilyen nincsen sehol a világon. A tetoválók saját mintáikkal készülnek, ez az egy nap, ahol tényleg azt csinálnak, amit akarnak, cserébe ugye ezt ajándékba teszik. Összesen 4 teremben vannak a tetoválók, 112-en. Ennyien kijönnek, hogy ingyen tetováljanak, hogy ajándékokat készítsenek, és körülbelül 3500 embert vonz ez évente ide. Régen újságokban láttál egy képet, tetoválásról, nem tudtál arcot párosítani hozzá. Ez valójában egy szolgáltatás. Hogyha én igénybe veszek egy szolgáltatást, azért körülnézek, mert pedig itt lehetőség van választani. A tetováló conventionöknek meeting point funkciója van a vendégek, művészek, illetve művészek között. Nagyon jó szakmai összetartó rendezvény tud ez lenni. A népszerűséget elértük. Reméljük azt, hogy magát a célt is elérjük, hogy más legyen a tetoválás megítélése. A tetováltatás tehát széles körben elterjedt. De mit szól ehhez a társadalom? Tudod, ez az élni és élni hagyni, ez Magyarországon furcsán működik. Úgy mondunk véleményt bármiről, hogy soha nem tapasztaltuk, soha nem foglalkoztunk vele. Azok az emberek, akik tetováltak, azokat valamilyen szinten mindig éri valamennyi atrocitás. Kimaradt az életemből a tetoválás szempontjából 55 év, 70 éves koromban elkezdtük, és minden évben születésnapomra kitaláltunk valamit a tetováló mesteremmel. Ami nagyon jól esett az ember szívének, hogy ilyen sok fiatal emberrel találkoztam, és ezek pozitívan álltak hozzá. Kimondottan szabadabbnak érzem magam, nem bántam meg, hogy megcsináltam. Ebből olyan művészet alakult már ki, hogy már ezek tényleg festmények az embereken, és már abszolút nem lehet azt mondani, hogy ez egy börtöntetkó, amivel össze van az ember firkálva. Mondjuk vidéken mindig egy kicsit mumus, nem annyira, mint mondjuk 5-10 évvel ezelőtt. A fővárosban szerintem már abszolút elfogadott. Én azt veszem észre, hogy az emberek manapság már kezdenek ezen túllépni, hogy kinek mennyi tetoválása van. Évek óta szerintem nagy a felvevő piac, egyre elfogadottabb, egyre divatosabb, egyre bedeszebb, minél jobban ki vagy varva. Ami miatt szerintem itt a Kárpát-medencében mondjuk megbámulhatják az embert, hogyha nagyon feltűnő helyen, arcon, kézfejen, nyakon van tetoválás. Pont ezért régen tartottam tőle, hogy átlépjük a vonalat, ugye, hogy kilátszódjanak az inkből a tetkók, de hogyha megcsináltatom és engem azért nem vesznek fel egy munkahelyre, mert ott van tetoválásom, ahol látszódik, akkor ez nem az én munkám. Abszolút hátránnyal indul az ember, tehát ezzel tisztába kell lenni, hogy aki munkát keres, és mondjuk random önéletrajzokat küldözget, az 2-3-szor annyi önéletrajzot küldjön el. Volt már rá példa, hogy azért nem kaptam meg mondjuk szerepet, mert tetovált voltam. Én is azért interjúra úgy megyek el, hogy ne látszom, de azt gondolom, hogy ennek inkább az a célja, hogy első körben mérjék le a tudásomat. Nagyon kevés a jó szakember, és én azt remélem, hogy egyre elfogadóbbak leszünk, mint munkáltatók is. Bármi, ami az úgymond normálistól eltérő, én azt gondolom, hogy egyre több ilyen lesz, és igazából ez számít az elvégzett munkának a minősége. A tetoválás az emberiség egyik legrégebbi művészeti ága, de a változó korok társadalmai különböző véleményt formáltak róla, és formálnak ma is. Fel kell ismernünk, hogy nem érdemes a borító alapján elítélni egy könyvet, hiszen az önmegvalósítás az ember legmagasabb szintű szükséglete.